Tisztelt nézőink, folytatjuk az Árpád Hír Televízió műsorát. Mint ahogy korábban jeleztem, ezen a héten minden nap egy-egy könyv szerzője, vagy egy-egy könyv kiadó jelentkezik, és elmondja, hogy karácsonyra milyen könyvet ajánl. Mai vendégünket szeretettel köszöntöm, Gönczi Tamás. Akik a Magyarok Házában járnak, és a Gondos Kiadónál ott a bejárattól balra nézegetik a könyveket, gyakran találkoznak Gönczi Tamással, nagyon sok időt tölt ott. Árulja is a könyveket, nem csak írja a könyveket. Csontváry Kosztka Tivadarról, zseniális festőnkről, mondhatom azt, hogy zsenialitásához méltatlan módon elfeledett vagy elhallgatott festőnkről írt egy rendkívül érdekes, rendhagyó könyvet. Miért éppen róla? Hát ez egy érdekes kérdés, mint általában a mi magyar nemzetünk, a Csontváry is hol lefedésbe kerül, mint művész, hol felszínre kerül, megcsodálják, körbejárják kisnépnek ezt a csodálatos nagyfiát, mint ahogy nemzetünket is körbejárva látjuk a 20. században egy emelkedését, egy süllyedését, ugyanúgy a Csontváry kép, a Csontváry világképnek, a Csontváry művészet szemléletének is van egy emelkedése és egy alkonya. Na most vajon miért lehet időnként alkonya? Szóval mi az, ami nem tetszik időnként a hatalom urainak Csontváryban? Csontváryban az az érdekes, hogy annak ellenére, hogy mindig egyfajta lojalitása volt kifele a világgal szemben, benn önmagával szemben kíméletlenül, kegyetlenül őszinte volt és tényfeltáró. Visszament a magyar nemzet őstörténeti gyökereihez, azt a világlátást sugallta a képeink keresztül és szimbisztikáján keresztül, ami régi örökségünk, ami régi boldogasszonyos ős magyar hagyományunk öröksége, és ez nyilván egy európér művészettörténetben egy kirívó dolog, másfajta logika, másfajta szerveződés, másfajta életszemlélet és másfajta életstílus tükröződik vissza. Amely nyilvánvalóan a baloldali vagy liberális hatalmiák képviselőinek nem tetszik. Igen, van egyfajta plenérpül, tehát van egyfajta távolság a képekben, van egyfajta térszemlélet a képekben, és mindenféleképpen, ami nagyon-nagyon fontos, és visszatérő a Csontváry munkásságába, van egy nagyon erős szellemi fundamentuma, ami az ősvallásba és a nemzet előtörténetének a gyökereibe tagozódik bele, és onnan sugall a képeken keresztül egy olyan erőteljes mondanivalót, amire most nagyon nagy szükségünk van. Ezért tulajdonképpen elhangzott, hogy miért éppen Csontváryval foglalkozott könyvében Gönczi Tamás, hiszen mindez, amit elmondott róla, teljesen indokoltá teszi. Hogyan bukkant rá Csontváryra? Hogyan fedezte föl, hogy Csontváry ilyen? Mert engem is rabul ejtett egészen fiatalon Csontváry festészete, de én nem mentem utána, hogy miért ilyen. Hát igen, ez egy érdekes, magányos cédrus. Igen, ez egy érdekes kérdés. Mindig is foglalkozott a Csontváry művészete, és szinte évről évre, hónapról hónapra, amikor kutattam a témát, egy-egy adalékkal többet kaptam a képeken keresztül. Először megismerkedtem szokatlan színmisztikájával, visszatérő fénykultuszával, a fehér színek használatával. És ami nagyon-nagyon érdekes, és amit itt András említ, akár a magányút cédrus kapcsán is, van egy teljesen sajátos, az ókereszténységben még tetten érhető egyfajta pneumatikus szél, ami azt a cédrust fújja. Egy nagyon érdekes tágasságba helyezett szellemi konstelláció jelenik meg a Csontváry képein, ami egyedülálló az európai festészetben. És legyünk büszkék rá, ez egy magyar specifikum. Csontváryinak nem csak a festői nyelve volt rendhagyó, hanem a képeinek a mérete is. Igen, a képeinek a mérete is egyfajta szó szerint sajátos gigantizmus hordoz, egy nagyságot, egy monumentumot akar átadni. Úgy gondolta, hogy amilyen nagy monumentumot képez maga a kép, képi nagysága, a szellemi mondani való is olyan mély benne. Ugyanúgy, mint ahogy az élete is egy rendkívüli, megismétli a képek történetét, ahogy én tettem a könyv hátlapján is, párhuzamot hoztam az életével, a magyar nemzet történetével, hisz a Csontváry képeket épp úgy szétszaggatták, mint a hazát Trianonban, épp úgy bújdosott a európai szellemi hazában, hogy lehet azt mondani, mint ahogy a magyar szellemiség és a magyar történelem egy-egy része mutatkozik meg Európában, és a teljesség még mindig hátra marad. Tehát van egyfajta szoros párhuzam a magyar nemzet élete és a Csontváry élete között.
Ez ihletett meg engem arra, hogy összerakjak egy olyan könyvet, ami a magyar őshagyománnyal, a magyar szellemkultusszal és a magyar képszerkesztésnek ezzel a sajátos árpádkori hagyományával függ össze. Azt is mondják Csontváriról, hogy hát ez egy őrült Viktor volt. Őrült volt-e Csontvári? Hát ez egy igen ingellékeny és érdekes kérdés, amivel most rátapintott itt a szerkesztő úr. Arról van szó, hogy maga Csontvári egy exaltált művész volt. Tehát valóban hajlott egyfajta érzelmi túltelítettségre, de ami ennek az ellentételezése, hogy egy roppant erős precizitást hordozott magába. Tehát ami neki utána akart járni, akkor azt tegyük idézőjelbe, ha őrült módon, de utána járt. Tehát összerakott olyan képi információkat, amit idézőjelben mondva az átlagember nem is tudott összerakni, és nem is akart. Tehát valóban van egyfajta szellemi ingellékenység a természetében, de mint minden nagy embernek van egyfajta szellemi plusz, amit az átlagember megítélhet őrültnek is, megítélhet egyfajta túlfeszített szellemi specifikumnak is. Arról van szó, hogy nem volt átlagember valóban. A költők közül, ugye a festőkről, Csontváriról most beszéltem, szobrászok közül is, szóval nagyon sok emberről mondják azt, hogy hú, hát Istenem, őrült volt. Egyszerűen másként látja a világot egy kicsit, tehát azért is művész, hogy meg ugyanúgy lássa, mint az átlagember, és ezt sokan nem értik meg, csak később. Orvosi értelemben, gondolom, hogy nem volt őrült Csontváris. Orvosi értelemben nem volt őrült, de ahogy a mindennapokhoz fordult, ahogy lereagált társadalmi eseményeket, ott valóban nem egy átlagember megjelenítése volt. Nem egy átlagember tapasztalata nyilvánult meg. És nyilván a kor közelettével, ahogy távodott időben a megismeréstől, ahogy távodott az időkultusztól, ahogy öregedett, úgy egyfajta ingellékenységi fokozódás nyilvánult meg Csontvárinál. De ezzel én mindig ellentételezni szoktam, egyfajta érzékenység is jelen van. Tehát a korai és a késői képek között van egy nagyon erős rokoníthatóság. Ezzel csak azt szeretném sugallni, hogy amennyiben az érzékenység kihoz egy szellemi motivációt, ugyanúgy a eltompultság, az átlag gondolkozásmód elfedi a szellemi mondani valót. Külországokban Munkácsi Mihálynak például van már valamennyire rangja, híre, neve, tudják, ismerik a képeit. Csontvárit vajon határainkon túl jobban ismerik, mint határainkon innen, mint mi, vagy kevésbé? Ez egy nagyon érdekes dolog szintén, egy nagyon-nagyon érdekes megközelítés. A déli országokban kultusza van a Csontvárinak. Tehát Olaszországban, Spanyolországban, Görögországban ismerik. Az északi népek kevésbé. Járt is arra felé. Járt is arra felé, nyilván, tehát nyomot hagyott. Sőt, egy nagyon érdekes dolgot szeretnék itt közzeadni a tévé segítségével. Most a századik, ott jártának, Libanonban jártának századik évfordulója kapcsán egy nagyon kellemes és egy számunkra, magyaroknak nagyon-nagyon érdekes epizódra került sor. Elhelyeztek ott a Cédrusligetben egy táblát, hogy itt járt Csontvári Koszka Tivadar, magyar festőművész, angolul, arabul és magyarul hirdeti a tábla, hogy itt egy nem mindennapi művész hagyott nyomot, és azt a bizonyos időtlen cédrust, ami valójában a időbezártságnak a kilépését mutatja, a halhatatlanságot, azt egy magyar gondolattal fogalmazta meg. Mennyire közérthetők Csontvári képei? Hát itt egy többfajta olvasottság van, többfajta mondani való, többfajta réteg gondolkozás jön le a képeken. Első megközelítés egy nagyon érdekes színhasználat, egy nagyon érdekes szakralitás tükröződik vissza. Ha jobban megnézzük a képeket, ha időt szánunk a képekre, akkor egyre több információt kapunk. Tehát itt egy olyan művésznek a kezenyomát tapasztalhatjuk, láthatjuk, egy olyan vizualitásban van részünk, ami egy több rétegű információt hordoz. Csontvári életét kutatva sikerült-e nagyjából számba venni, hogy Csontvári képei a világban szanaszét vajon? Hány helyen vannak? Hát ez mai napig nem sikerült, nagyon-nagyon sok kép még mindig rejtekezik. Késői korszakának képeiről, sok képről nem is tudunk, nem tudjuk hol van. Festett szinte minden anyagra, ronyra, ruhára, fára. Nagyon-nagyon kevés dolog datálható időpontban, és gyakorlatilag képeknek a kronológiai sorrende sem teljes. Amerikától, Olaszországig, Olaszországtól Angliáig nagyon sok kép vándorolt és talált helyet magának a világban. Arra büszkék lehetünk, hogy a legtöbb Csontvári kép itthon van, a hazájában van, hogy még késői korszakában hol festett,
mit festett, mit hagyott hátra. Én bízom benne, hogy még ő tartogat nekünk meglepetéseket. Nem teljes az övre, nem teljes a munkásság, mai napig sem hivatkozásokat találunk olyan képekre, amik nincsenek meg. Nemrég egy érdekes kép a Kincses-sziget előkerült, amire utalok is egy külön fejezetben a könyvben. Tehát még mindig várunk meglepetéseket. Könyvemmel is azt a célt akartam szolgálni, hogy a Nemzetkönyves polcára egy olyan könyvet tegyek, ahol egy ilyen ember megkerülhetetlenné válik, aki osztozott a nemzet sorsában, felemelte azt úgy, ahogy egyéni érvényesülésén keresztül tehette, és nyilván egy súlyos örökség is az anyag, ami hátra maradt, és a jövendő remélem meg fogja hálálni azt a munkálkodást, amit egy életen át a Csontváry tett a nemzetén. Csontváry Koszka Tivadar életútja, sorsa nem volt mindennapi, mint ahogy hallottuk, ugye kicsit hasonlatos Magyarország sorsához, de a róla szóló könyv útja a megjelenésig, az sem volt mindennap, hogy egy kicsit erről is beszéljünk. Igen, én erről nem nagyon akartam beszélni, de ha már ez így képbe került, András ezt felhozta, akkor nyilván megosztom önökkel is. A 80-as évek vége felé, még a rendszerváltás előtt kikerült a kézirat Párizsba. Mikor fejezte be? Mikor fejeződött be a könyv? A könyv teljes utolsó simítása, tehát a teljes befejezettség az 2002-ben volt, de a könyv törzs kézirata 1987-ben már megvolt. Tehát akkor én már eldöntöttem, hogy a magyar vallási hagyományi kapcsán végigkísérlem a Csontváry művészetét. Önmagam számára is meglepetés volt egyébként a bő anyag, amit találtam. Ez 87-88-ra sikerült úgy összeállni, akkor még nem számoltam az, hogy egyáltalán kiadható lesz a könyv. Sőt, nagyon sok ellenérzést tapasztaltam, ezért úgy gondoltam, hogy jobb, hogyha Párizsba kerül az anyag. Párizsból kiment az Egyesült Államokba. Tehát azért, hogy biztonságban legyen? Egyrészt azért, hogy biztonságban legyen, másrészt, hogy Európa számára hozzáférhető legyen az anyag. Itt az emigráció meg is támogatott, tehát éreztem azt, hogy jó helyre került a könyv, adalékok kerültek a könyvhöz hozzá. Innen Franciaországból Floridába került az anyag az Egyesült Államokba egy darabig. Megint csak a megjelenés céljával? Nem, itt egy érdekes dolog történt. A kiadás úgy hozta a kiadási lehetőségek, meg a megjelenési beígérések, hogy így mondjam, kivitték Európából a kéziratot. Amerikából Mexikóba került egy nagyon pici ideig, ott egy nagyon kedves művészettörténész barátom, aki most halt meg nemrégen Mexico Citybe őrizte az anyagot egy darabig. Onnan visszakerült Németországba, és 2000-ben, vagy 2001-ben egy erősen megvágott anyag az Uranus kiadó jóvoltából Budapesten meg is jelent. Akkor bíztam benne, hogy ez egy előhírnök lesz, ez a kiadvány, és majd valamikor a teljes kézirat is napvilágot fog látni. Hát nem így történt, mert a kiadó, aki beígért, hogy kiadja a teljes anyagot, továbbra is azt mondta, hogy nagyon szívesen kiadja egy bővebb kiadásba, de a teljes kiadásról szó sem lehet. Igen, hát újabb bizonyíték arra, hogy nem volt rendszerváltás. És akkor visszakerült megint Bajorországba a kézirat, és onnan ott megpihenve már úgy láttam, hogy zöld lámpát kapott, tehát akkor már megkaptam az ígéreteket a teljes könyv kiadásához, ami végül is a Kerecsen kiadó által most realizálódott egy több mint 500 oldalas teljes kéziratban, aminek mondtam a szegény elhunyt barátom, a Ferenczi Takácsét, a francia rezümének a magyar anyagát bele, de rengeteg képanyag van benne, egy bő kézirat van, olyan mottókkal és olyan kézirat és napló részletekkel, amik mai napig nem láttak napvilágot, ez az unikuma is az anyagnak, hogy én hiszem, hogy egy rendhagyó könyvet sikerült készítenem, amit persze majd a jövő fog visszaigazolni. Ezzel együtt egy nagyon olvasmányos könyv is, tehát ne arra gondoljanak, hogy egy nagyon nehezen emészhető, tudományos, szaknyelvű dolgozatról van szó, hanem a könyv kifejezetten olvastatja magát. Hát bízom benne, hogy egy olvasmányos, de ugyanakkor információ halmaz tartalmazó könyvről van szó. A könyv címét még nem árultuk el. Napúton. Ez Csontváry sajátos fénytechnikájára, tehát festészet technikájára. Igen, arra utal, hogy az egész Csontváry övre, az egész Csontváry művészet egyfajta napkultusz jegyében áll, ami egy ős magyar hagyományunk analóg, hogy az utazásai során is a napútját járta be. Ez a távasság, ami a gigantizmusában, ami a fehér kultuszában megnyilvánul, ez is egy napkultuszra utal, ami egyértelműen visszaigazol minket, hogy nekünk magyaroknak egy nagyon-nagyon régi,
sajnos elfeledett őshagyomány van a birtokunkban, ami